Nem gondoltam volna, hogy ez ilyen hülyén fog sikerülni, meg hogy ennyi minden dolog lesz ebben a hétvégében. Sziasztok srácok! Nézzük meg, hogy milyen volt ez a hétvége. Ahogy kértétek, itt van a hétvégi vlog. Első napja, vásárlás, aztán folyt köv. Nálahoz eldobhatod a nyarat? Állj ingyenes buszjáratokkal. Költös hétköznapok oldalon. Mehetünk? Egy kicsi bökkenő van, srácok. Az, hogy 41 fok van. És fekete szedbe nem tudom, hogy hogyan fogom én ezt kibírni, de ezt végig fogjátok nézni, hogy én szenvedni fogok. Ezt végig fogjátok nézni, hogy éljétek át, hogy ez milyen szar. De most szerintem jó lesz. Nézzük meg. Miért van olyan meleg, hogy a kocsihoz hozzáérek, tesó kocsihoz, és lesül az kezem, és árnyékban van. Ide rakom, azt a rohadt és rendesen palacsintát tudnék sütni. Jó van, induljunk, nem én vezetek, csak kiállok. Na ide értünk, gyerekek, ide értünk. Mi az van? Azért jöttem el kicsit arrébb, mert itt legalább nem halljátok ezt a brutális hangos zenét. Fel vagyok öltözve, nem tudom mi lesz itt, ilyen a helyszín, itt fogok fellépni, ott fociznak, ilyen melegbe, értitek? Ilyen melegbe fociznak, biztosan. Bejöttünk vásárolni Tominak hétfőre ruhát, hogy valami jó szedben jelenjen meg, vagy nem az, hogy jó szedben, de összeöltözünk, hát ez szerintem másik az jobb volt. Hallod, nem menjél már, hát nézzünk még egyet, hogy hát ha valami van. Na, akkor Miami-sat felpróbálsz? Hát most Már megy? Ja. Majd kivágom. Mi történt eddig, hogy ugye voltunk lángosozni, meg ugye voltunk ruhát vásárolni, amit nem vettünk, úgyhogy mindegy, nem is vettünk be, bassz. Hát persze, hogy nem. És most meg itt forgattunk egy pár videót a Csótónál, és most már megyünk az Lidlbe, anyának kell egy-két dolog, és este meg megyünk át Karakóra Majához, mert valami falunap van, aztán megyünk át falunapra. Utána alszunk, és akkor holnap kezdődik megint az őrület. Nem látok a lámpától semmit, de most megyünk a Majáékhoz, most megyünk Karakóra a falunapra, és akkor nem tudom, meddig leszünk ott, és akkor majd este, nem tudom, éjjel jövünk haza. De bringában megyünk át. Szerintem jó feeling. Ne jöjjön ki velem semmire, úgy felborulok, szar. De akkor mondd már, hogy én csináltam. Te mondta, hogy ő csinálta, te csináltad. Nem én csináltam. Akkor nem ő csinált. De most finom. Szerintem. Na, másnap reggel van, és az a terv, hogy most elviszem anyát misére, így megyek el misére. És hát nem jó, nem megyek én el misére, csak anyát viszem el, mert a szomszéd faluban lesz. És akkor utána meg, hát szerintem hamarosan megérkezik unokatesó, Nyoki. 5 órakor megjön a Bence. Meg ki kell takarítanom ezt a cipőt, ami rajtam van, meg a másikat is, meg egy kicsit ki kell poszolni a kocsit, mert azért már kicsit koszos, és azért nem szeretnék ilyen koszos kocsival reggel holnap indulni, és előbb kell indulnunk nem 5 óra 20, hanem 5 óra 10 környékén, mert miért? Mert be kell menni vásárolni. Azt mekkora hajad, de nem verálás, nem kéne hajat vágni. Nem már olyan... Mi ez a haj? Ilyen Krisztusi. Most többen vagyok fáradva. Most fogunk ebédelni, még csak. Mi? Most ebédelünk, nem? Igen, én ezt most így... Ezt most játszunk egy kicsit, aztán megyünk Becelbe fagyizni, mert megyünk fürödni, és meg még Bencér is vagy. Nincs. Ide raktam. Ide. Nyoki, hol a kulcs? Hol a fürdőgatyád? Mit mond, Nyoki? És a kulcs? Eresz. Milyen ez? Milyen ez? Van a kulcs. Nem tudom, Nyoki, megvan? Milyen kulcs? Hát ez az. Mit csinálsz, Bence? Hol? Jó, De vegyél. most te mit csinál? De miért nem öltözőbe veszed? Tehát, hogy Végül is nem, az is hozzá pénzt, aztán menjünk. És ez mi a rosszabb? Nem tudom, azt Kérdezzem már meg. Ez azért van. vigyed, hozzad, azt hiszem. Biztos, hogy nem. Megjött Bence amúgy. Már mióta? Fagyiztunk is egyet. Már mióta? Mi jó? És akkor most... Zárd be azt a kurva kocsit inkább. Most ezt tényleg hozod?
Miért ne? Minek? Nézd meg! Ragj. Nézd meg! Gatyámban! Gatya. Aha. Ragd vissza. Ezt rakjam vissza. Ragd Hát vissza. azért hoztuk. Dobd ide. Te fújattad fel velem, azt mondja. Oké, majd én erre. Akkor most már vigyük el, nem? De most már vigyük. Tomi, hozzád, jó? Dehogy ne. Na, hozod. Na, és akkor most fürdünk itt mesteribe. És akkor... Ja. Kitaláltam azt, Tomi bement a WC-re, itt a pólója, és ezt a pólót bele fogom mártani jól a vízbe, mint ezt fogja felvenni, vagy nem. Nem te észre. Pedig de már ember! Bazd meg! De bazd meg! Ó, valami erre hozni, amit Na, ennyi volt a fürdés, most meg megyünk kajálni valahova. Jó vagy tesó? Abból jó. Kicsit izzadt. Hát nem, ez már víz. Hamarosan alvás gyerekek, mert mi hamarosan alszunk, mert már fáradtak vagyunk, de holnapra sütünk palacsintát. Bence, meg a nyoki, az meg tekeri a palacsintát. Apa meg beszél. Így jó? Álljál ide a kocsival. Hát megint te mit csinálsz? Hát meg. Jó reggelt. Hétfő van. Hétfő, hajnali 5. Reggel. Tényleg beraktam hűtésre. Nem tudok hozzászólni. Játszottunk az AI-jal, útközben, ma képeket csinált, kiadtam sztorival, szerintem láttátok. Még van egy jó másfél óránk odaérni, de most tényleg így. Az a baj, hogy 2 órányira. Na, megjöttünk. Lett a forgatás, most megyünk Pestre, köszönöm szépen a segítségedet. Neked bármit életem. Sziasztok, nézzétek a vlogot! Igen. Most akkor Pesten vagyunk már. Adrián kifeküdt, meghalt. Ő nem jön velünk. Elvesztettünk egy Elvesztettünk a bűvészboltban. Igen. Jó ember volt. Jó ügynök volt. Na. Na gyerekek, Romon van a brigád. Van egy hősi halottunk, ott fekszik az autóban. Van egy, hát inkább hagyjuk. Meg hát egy néző, aki aktívan részt vesz. Ki vagy? Én, a narrátor. Azért vagyunk itt, mert Adriánnak elkezdett szúrni, vagy hát nyomni a melkasa. Mint hogy azt láttatok. segítség. Ebédelünk. Most. Ebédezünk. Adrián az gatya. Na igen gyerekek, képzeljétek el, Adrián lehet, hogy valamit benyelt, nem tudjuk, de nem nagyon élvezte ezt az utat, meg hány ingere, minden baja volt. Most meg Bencét hoztuk ki a vasútra, mert megy. És hamarosan meg megyünk ugye haza, még egyet fagyézik a Tomi. Én biztos nem. De most megint ott... Hol más hoztam, utána alvás. De az igen. Finom fagyit ettünk, Bence elment haza. Hazaértünk, aludni fogok most, Bence hamarosan hazaér, Tomi is hazament, majd csütörtökön jön. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm srácok, hogy végignéztétek ezt a videót. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok!